Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet tudni az X-ről, hogy van, gondol-e még rátok, mit érez még irántatok, érez-e még bármit, és erre vagyunk most kíváncsiak, úgyhogy lássuk is akkor, hogyan zajlik az ő jelenlegi élete. Nézzük meg, mi újság az Excel. Mit tudhatunk meg az ő életéről most? Mi van vele? Mi van ezzel az Excel? Hol van? Hogy van? Jobb időkre vár. Határozottan ezt az ábrándozás energiát érzem belőle, aki abban reménykedik, hogy történik valami csoda, lesz valamilyen találkozás, lesz valamilyen esemény, ami vagy a családjával, a családtagjaival, és akkor ott sikerül neki valami ilyen akadályt elhárítani, vagy olyan problémát megoldani, amit ő akadályként él meg. Szóval itt inkább a csodavárást érzékelem. Lehetséges tulajdonképpen, hogy mondjuk ő ezt a találkozást, ezt ilyen nagy várakozással éli meg, de nézzük, mi ez a találkozás, mit tudhatunk meg erről a találkozásról, mit jelent itt ez a találkozás. Inkább azt gondolom, hogy ő egy olyan összejövetelre gondol itt, amiről azt reméli, hogy nem lesz benne vita, nem lesz benne különösebb probléma. Lehet, hogy most így az ünnepek kapcsán az a megszokott abban a körben, amivel összefüggésben őnek ilyen gondolatai, megérzései, megélései vannak, hogy ott mindig valami veszekedés kerekedik, és hogy ő azt reméli, hogy akkor ez most elmarad, és most másként lesz. Na nézzük, hogy mi az itt az ellenség. Elképzelhető, hogy azért, mert ez egy olyan család, vagy olyan társaság, inkább így mondom, ahol teljesen szokványos az, hogy nem őszinték egymáshoz, ahol a kábítás, az ámítás, akár önámítás is napirenden van, tehát mindenki szokás szerint az ő saját vágyait, álmait mondja el tényként, és időnként úgy szembesül, vagy szembesítik a másikak, a többi személy a valósággal, és akkor ebből esetleg olyan viták, veszekedések tudnak keveredni, amelyekre éppen most nem vágyik. Tehát most azt gondolja, vagy azt reméli, inkább így mondom, hogy valami csoda folytán ez így másképp lesz. Na hát akkor megnézzük, hogy ebbe az ő reményeibe hogy kerülsz te bele, hogy jössz te ide, hogy kapcsolódsz, vagy kapcsolódsz egyáltalán, vagy ez egy teljesen más irányú képzelgés, amit ő gondol. Tehát a kérdésem az most, hogy ez az ex mit gondol a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak vele összefüggésben. Mit gondol a nézőről ez az ex? Mit gondol róla? Mindenképpen úgy gondolja, hogy a múltjához tartozol. Én azt érzem itt, hogy nem a jelenhez. Tehát ő nem úgy gondol rád, mint aki az a pillanatnyi életének a része lennél,
hanem sokkal inkább a múltjához tartozónak tekint, bár nagyon fontosnak, hiszen a középre az általam égieknek minősített állandóság lapja jött ki, bár úgy gondolja, hogy valamiért nektek muszáj volt találkozni, muszáj volt, hogy megismerjétek egymást, és úgy tűnik, minthogyha ő szándékosan nem beszélne veled, szándékosan hanyagolná a kettőtök között a kommunikációt, vagy abban reménykedik, hogy ez minimalizálódik. Na miért reménykedik ebbe? Úgyhogy a tolvajra kérek most rá, hogy miért reménykedik ő abban, hogy nincs közöttetek, vagy nem lesz kommunikáció. Azokra az elveszett vágyaira emlékezteti minden beszélgetésektek, amit ő nem tud megélni vele, vagy nem tudott veled megélni. Azokra a vágyakra, amikor beszéltek, azokra a vágyakra emlékszik, amit ő hozzátársított, és amiből nem lett semmi. Tulajdonképpen a kudarcára. Valahányszor beszéltek, a kudarc élményt él meg. Na nézzük még itt, mit jelent az özvegy férfi. Szeretné tulajdonképpen azt elérni, hogy azzal a tevékenységgel vagy munkával, amit otthon, az otthoniakba, vagy a családjába, vagy ahol ő most van, ott végez, azzal valami értékeset hozhatna létre, de azt hiszem, hogy ez csak így, ez a fajta álmodozás kategória, amit az előbb is láttam itt, ahogyan ő megéli a találkozásokat, vagy abban a körben, ahol ő mozog, ott így élik meg a hétköznapokat, hogy kvázi elmeséljük a vágyainkat valóságként. Na nézzük még itt az ajándékot, hogy miért vagy a múlt része. Hát azért vagy a múlt része, mert így úgy érezheti, hogy megmaradt a szeretet köztetek, mert nagyon sokat gondol arra, hogy mi van akkor, hogyha az nem is volt igazi szerelem közöttetek, vagy nem is volt igazi szeretet. Itt most nagyon ezt az ábrándozó energiát érzékelem, azt az energiát, amit tényleg csak tehát egy olyan kapcsolatot érzek itt most az ő részéről, amit ő úgy elképzelt, és ő nem akar ebbe energiát tenni. Csak a gondolataiban akarja megélni. Nem akar tisztán látni, egy olyan energiát érzek itt. És emiatt inkább úgy tekint rád, hogy a múltban voltál, mint hogy a jelenben ő szembesüljön azzal, hogy ő csak ábrándozik. És itt lehet, hogy ez neked is fájdalmas, de ő pillanatnyilag a fizikai síkra ebből nem sok mindent akar lehozni. Inkább ott akar valami értékeset megoldani, teremteni, ahol van. Azt tartja mondjuk így elsődlegesnek. Na lássuk akkor, hogy egyébként milyen érzései vannak, mert itt sok minden kiderült a gondolatvilágánál, de nézzük azt, hogy milyen érzései vannak a néző iránt, ennek az exnek, mit érez iránta. Lássuk, mit érez iránta a néző iránt ez az ex, milyen érzései vannak.
Lehetséges, hogy ő kitartóan arra vár, hogy valami megváltozzon, vagy legalábbis valami az ő döntésképtelenségében történjen valamiben változás. Valami őrült nagy változás. Lehet, hogy a tekintetben, hogy miért szakítottatok, tehát hogy az ő részéről ott történjen valami változás, amit ő annak idején, amikor külön mentetek, ahogyan ő elképzelte, hogy miért szakít veled, vagy miért tart távolságot, vagy mint amit az előbb láttunk, hogy miért nem akar veled beszélni. Tehát, hogy ő kitartóan vár ebben a témában, ezen a területen egy őrült nagy változásra, ugyanakkor meg nagyon fél is attól, hogy mit fognak szólni ahhoz a környezete, vagy ez a személy, aki számára meglehetősen fontos, de fél tőle. Na nézzük akkor, hogy a féltékenység miért fél tőle, miért fél tőle. Azért fél tőle, mert én most itt azt érzékelem, hogy őt a környezet őt betegesen értéktelennek tartja, már nagyon régóta, és ezt újra és újra képébe tolja, és ezt a szemét is beleértve, és attól fél, hogy igaza van ennek a személynek, és ő tényleg egy értéktelen valaki. Na nézzük már meg ezt a halált. Annyira szeretné a vágyait szavakba önteni, szeretné, hogyha azok a negatív érzések, amik benne vannak, azokat így a szavak által meg tudná változtatni. Én itt azt érzékelem ebben, vagy jelen esetben, hogy az ő irányodban az érzését az befolyásolja, hogy őt egész életében, vagy legalábbis amit ez a személy, amit ez a része ural, ott ő le volt, vagy hát igen, tehát értéktelennek tekintik, és ezért az önbecsülése az a nullára esett vissza, és hogy ő emiatt nem is tudja, hogy mit akarhatsz te tőle, de úgy szeretné elmondani, szavakba önteni azt, hogy ő benne mi van, a vágyait. Nehezen tudja elképzelni. Itt akkor megint utalok arra, hogy volt egy olyan Mit nem mond el videóm, amelyikben az volt a központi téma, hogy az a személy, aki egész életében a pincében, a félhomályban él, és egyszer meglátja a fényt téged, mint egy fénylő csóvát, fénycsóvát, az először eltakarja a szemét, mert hogy nem is tudja, hogy ez most micsoda. Tehát olyannak, ezt nagyon hasonlónak érzem, ezt az energiát, bár itt ugye csak azt érzékeli ő, hogy ő nem alkalmas arra, vagy nem érdemli meg a te figyelmedet. De ez ugyanabból a dologból ered, mint abban, amit elmondtam videóban, hogy ez a kis hitűség, amit beletápláltak. Ez nagyon gyakran
azért van, mert gyermekkorban olyan sérülés szenved az ember, és akkor ez itt bárkire igaz lehet, aki nézi azok közül is, hogy gyermekkorban olyan sérülés szenvedünk el, saját ego fejlődésünk hatására, tehát nem a másikat hibáztatom, ez a mi karmánkhoz tartozik, amit nekünk meg kell haladni, tehát hogy itt mielőtt itt bárki bármit gondol, ezt így értsük, hogy ez az élet, karmikus élet feladatunk, hogy erre rájöjjünk, és felszabadítsuk saját magunkat, és a másikat is. És amikor gyermekként ez megtörténik velünk, az azért történik, hogy ne felejtsük el egy pillanatra se az életünkbe, hogy nekünk ezzel van dolgunk. És muszáj ezzel foglalkozni. És amikor ez így megtörténik gyermekkorban, akkor utána ennek megfelelő társat választunk, vagy környezetet választunk magunknak, hogy ezt a fájdalmat még érezzük tovább. Minden egészen addig, ameddig meg nem jelenik ez a fénysugár, amit itt az előbb mondtam, itt képletesen, aki elég ösztönzést adhat a számunkra, hogy akkor megváltoztassuk és kilépjünk abból a karmából, amit ez a belső gyermeksérülés mutat nekünk. Ezért lenne nagyon fontos, hogy tényleg mindenki beleálljon ezeknek a gyógyításába, mert ez az élet karmikus terhei, és szorosan összefügg azzal, amit az egyházak úgy tanítanak, hogy életünk végén Isten ítélőszék elé kell állnunk, és el kell számolnunk. Tehát ez ne tévesszen meg senkit, hogy nem így hallja máshol, ettől még erről van szó. És így függenek össze a dolgok, nem biztos, hogy mindenki látja, ez mint ahogy azt sem látják, amit én látok a jövőből, és nem tudunk vele mit kezdeni, csak ilyen videókat csinálok, hogy minél több embernek nyissam fel a szemét, és mutassam meg, hogy bizony mik vannak a háttérben. És itt is az van a háttérben, hogy ő saját magával küzd, a saját gyengeségeivel, és ezekkel az energiákkal is. Talán láttátok ott, vagy emlékeztek a legelső kérdésnél, amikor olyan mondtam, hogy ilyen csodaváró energiában van, hogy hát, ha most másképp történnek a dolgok. Nem ő akar tenni érte, hanem hogy várja kívülről a megoldást, de nem fog jönni, mert a saját karmánkat nem veszi le rólunk senki. És neki itt ez a feladata, és te lehetsz, vagy te lehettél az egyik olyan személy, akinek ezt a régi beidegződést, ezt a régi sémát meg kellett világítsad, és akinek ezzel, vagy ez lenne a dolga, úgy látszik, hogy ő valamennyire érzékeli is, de még nem tart itt, hogy ezzel dolgozzon is. Na, megnézzük akkor, hogyan alakul a kapcsolat. Hogyan alakul a néző kapcsolata ezzel az ex-el a következő 1-2 hétben. Erre vagyok kíváncsi, hogyan alakul a kapcsolata ennek az ex-nek a nézővel, hogyan alakulnak a dolgok. Hát nem tudom azt mondani, hogy hú, de jó lesz, bár bizonyos szempontból úgy látom, hogy gyógyulás indulhat el. Akár annak hatására is lehetséges ez, hogy most itt vagy és nézed a videót, és te másképp állsz ehhez a kapcsolathoz, már az is elégséges, hogy változzanak a dolgok. Tehát amíg ott van közöttetek az energetikai kapcsolódás, addig hatással tudsz lenni az ő életére is, az ő energiáira is, mert ő tükröz valamilyen szinten a te energiádat, befogadja és valamit visszatükröz. Tudjátok, a tükörbe is nem ugyanannyi fény jön, vagy vetül vissza, vagy vetül máshova, mint amennyi beérkezik, valamennyit elnyel, és akkor ez így működik vele is, hogyha te belőled olyan gyógyuló energiák áradnak felé, vagy általában a világba, akkor ő is tud ebből hasznot húzni, mondjuk így,
és ezt mutatják, hogy azért ezek a kettőtök között lévő viszony és veszteség, élmény, érzés, azok tudnak javulni, hasonlóan a régi kellemes időszakokhoz, abba az irányba tud változni, méghozzá elég jelentősen. De ez nem fog magától menni. Tehát, hogyha valaki azt várja, hogy majd itt bárki, az égiek meg fogják oldani a problémáját, mint említettem, nem fogja. Ezt így nyomatékosan felhívom a figyelmet, hogy legalább egy lépést, valami kicsit kell magatokon dolgozni, hogy itt ez a folyamat, ez elinduljon bennetek és benne is, és a kapcsolatban természetesen. Nézzük ezt a veszteséget, hogy mi az, amit itt ezt a veszteség élményt okozza, a reménytelenség, és mi ez a kudarc élmény? Hát a reménytelenség bizonyos esetekben magának a kapcsolatnak a hátrahagyása, vagy egy másik kapcsolatnak a hátrahagyása miatti reménytelenség. Lehet, hogy itt a 3-as kapcsolódás esetén, tehát van valaki, vagy 4-es, annak a kapcsolatnak a hátrahagyása miatt érzett reménytelenség, hogyha az nem képes, vagy nem engedi a másik fél, vagy szóval, hogy ő nem érzi magában eléggé az erőt, hogy azon változtasson, ilyen esetben javaslom én azt, hogy kérni az univerzumtól, kérni a imában, vagy egyszerűen csak elmondani az univerzum felé, hogy segítsen úgy, ahogyan azt ő helyesnek látja, mármint az égiek, az univerzum, még kinek hite szerint. A lényeg az, hogy csak ennyit kérni, és elfogadni, és hogyha nehéz körülményeket hoz a következő lépésként, akkor nem reklamálni, hogy miért lett nehezebb, jobbat akartam. Nem, ilyet nem teszünk. Ők tudják, hogy miért lesz nehezebb, és akkor az utána következő lépést hozza meg majd azt az eredményt, amire most pillanatnyilag még csak nem is álmodunk. Én inkább azt gondolnám, hogy vagyis azt tapasztaltam meg, hogy amikor egy ilyen kérésre egy még nehezebb szituáció jött, akkor utána egy olyan 2-3 lépés múlva egy olyan csoda történt velem, amire még akkor sem nem voltam felkészülve. Tehát teljesen váratlanul ért, és itt is én arra biztatok mindenkit, hogy nem kell feledni a reményt, mert ez egyfajta teszt is az égiek részéről, hogy mennyire erős a hitünk. Tehát az, hogy kérünk, és nem teljesül, akkor mindjárt csalódottak leszünk. Nem, a hitünk tesztelése van ilyenkor folyamatban. Na nézzük ezt a halált még, hogy mit lehet róla tudni. Nagyon erős itt ez az elválással kapcsolatos változás és fájdalom, úgyhogy ez továbbra is itt fog maradni a kettőtök között, és azt hiszem, hogy ha te itt vagy és nézed, akkor benned is ott van, meg ő benne is ott van. Tehát, hogy ő azban is reménykedik, hogy valahogy változnak a dolgok, változnak azok a körülmények, ami a kettőtök elválását okozta, és majd jobb lesz. Úgyhogy a következő időszakban ez lesz, és talán most nyitottabb a szívünk, és jobban tudjuk a hitünket kifelé sugározni, hogy beengedjük azokat a változásokat, amelyeket az univerzum, az égiek küldenek nekünk. Köszönöm, hogyha itt vagytok és megnézitek a videót. Köszönöm, hogy ha lájkoltok, kommentáltak, bármilyen interakciót. Ha egyéni konzultációt kértek, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet. Emlékeztetlek még benneteket, hogy még egy hétig lehet a 2026-ra az
40-es kódot igénybe venni, és tulajdonképpen annak a kedvezményét, a 40%-os kedvezménnyel élni mindenre, ami a weboldalon található, úgyhogy éljetek vele. Köszönöm, hogy itt vagytok, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!